Még a napóleoni háborúk idejére tehető, hogy a francia császárságban Lombardiából elkezdett terjedni egy fegyveres testületi szerv, amit rendfenntartási célzattal hoztak létre. Franciául a gendarmi, vagyis a fegyveres férfiak kifejezést használták rájuk. 1815-ben az osztrák császárság uralma alá vonta Lombardiát, és ennek a szervezetnek az összetétele bővült az új fennhatóság alatt, és az 1848-as forradalmi időszakban elterjedt az egész osztrák birodalomban. Így a magyar szabadságharc idején ezeket a rendvédelmi feladatokat ellátó személyeket csak zsandároknak nevezték. 1849. januárjában alakult meg Félix zu Schwarzenberg javaslatának hatására Bécsben a császári zsandárság, ami átvette teljes egészében a lombardiai mintát, amit még Bonaparte Napóleon idejében alkottak. A szervezet júniustól kezdte meg érdemi működését, és vezetésével Johann Kempen bárót bízták meg. A zsandárság közrendvédelmi hadseregként a lehető legszigorúbb úton igyekezte fenntartani a közbiztonságot. A magyar szabadságharc leverésében és a birodalmi törvények mentén az elszámoltatásban is komoly szerepet vállalt. A neoabszolutizmus korában, mikor a szabadságharc utáni megviselt Magyarországot Ferenc József osztrák császár a birodalma tartományaként értelmezte, a zsandárság feladata volt az elszabadult magyar betyárok kézre kerítése és a bűnszervezeteik felszámolása. A zsandárság mindezt egy titkosszolgálati hálózat kiépítésével és működtetésével tudta elérni. 1855-ig több mint 7000 hazaárulási perben bizonyítottak a zsandárok. Erre az időszakra 8 zsandárezredet tartottak fenn, amit 16-ra bővítettek, abból 3 az akkori Magyarországon működött, 2 pedig Erdélyben. 1867-ben a létrejött osztrák-magyar monarchia tagállamában, a Magyar Királyságban végül megszűnt a zsandárság, és a rendvédelmi feladatokat átvette a császári és királyi haderő, míg Erdélyben és Horvátországban továbbra is tevékenykedtek a zsandárok. 1876-ban egy politikai áttörés jellemezte a monarchiához tartozó Magyar Királyságot. Az Erdély és Horvátország területén tevékenykedő zsandárokat utóbbit a horvát kormányon keresztül, illetve a magyar rendvédelmet ellátó császári és királyi katonák tevékenységét a magyar belügyminiszter és a magyar honvédség alá rendelték. Magyar nyelvterületen a vármegyék feladata volt a közbiztonság megszervezése, így a kialakított új szervezet vezetője minden esetben a csendbiztos lett, akinek a vármegye által kapott pénzből rendfenntartó katonákat, zsandárokat kellett toborozni. Ebben a felállásban viszont a betyárok számának növekedése és a kevés büdzsé miatt eredményt nem tudtak felmutatni. A határőri feladatokat ellátó pandúrok különösen alkalmatlanok voltak a bűnüldözésre, ezért egyre sürgetőbb kérdéssé vált egy önálló rendvédelmi szerv létrehozása, a zsandárság visszaállításának gondolata. Így szavazta meg a Magyar Országgyűlés 1881-ben a Magyar Királyi Csendőrség felállítását. A Magyar Királyi Csendőrség mint testület az 1881. évi második és harmadik törvény alapján alakult meg. Működését 1882. január 1-én kezdte meg. Közbiztonsági feladatokat ellátó szervként katonai fegyelmet és felkészültséget várt el a kiképzett csendőröktől. Feladatuk a rend és a béke megőrzése, személy- és vagyonvédelem biztosítása, a törvények betartása és betartatása, bármilyen veszélyt vagy károkozást megelőzni, a rendet és a békét helyreállítani, a vétkeseket felkutatni, feljelenteni, bíróságra vinni, vagy a helyzet jogi értelmezése alapján másik hatóság részére az elkövetőt átadni, amennyiben túltesz a csendőr hatáskörén az ügy. A szervezetért a Belügyminisztérium és a Honvédelmi Minisztérium együttesen felelt. A magyar királyi csendőrök személyzet és fegyelmi intézkedés tekintetében a honvédelem alá tartozott, míg a belügy alá a szolgálati tevékenység. A testület megalakulásakor a birodalmi zsandárok feladatkörét vették át, és működése alatt Európa egyik leghatékonyabb rendvédelmet ellátó szerve lett a csendőrség, ami a Magyar Királyságban a vidéki élet közbiztonságáért felelős, illetékes testület volt. Valamennyi város és nagyobb település közbiztonságáért a Magyar Királyi Rendőrség felelt. A Magyar Királyi Csendőrség az ország területét 6 csendőrkerületre osztotta fel. Az első kerület a kolozsvári kerület volt, amit az 1871-ben a birodalmi zsandárság felszámolása után kialakított erdélyi Magyar Királyi Csendőrség helyett szervezték külön kerületté. A második kerület Budapest központtal jött létre, míg a harmadik kerületet rendezték be Szegeden, a negyedik kerületet Kassán, az 5. kerület Pozsony,
míg a 6. kerület Székesfehérvár központtal kezdte meg tevékenységét. Minden kerületet szárnyparancsnokságokra, azokat pedig szakaszokra osztották fel, míg a szakaszok pedig őrsökből tevődtek össze. Egy őrs általában 5-7 főből állt, és a csendőrök párban járőröztek. Egy csendőrnek 60 négyzetkilométernyi területen volt hatásköre, ám mivel a járőrözés párban történt, ez a gyakorlatban 120 négyzetkilométer felügyeletét jelentette egészen az őrsök és a csendőri állomány jelentős gyarapodásáig. 1890-ben új csendőrkerületek alakultak, amik a határszéli nagyvárosoknál jöttek létre, és megalakult a határmenti csendőrség is, aminek feladata az országhatáron a béke megőrzése, és fegyvernemi jellegénél fogva a határt is védhette. Ez a teljes csendőrállomány 16%-át érintette. A Magyar Királyi Csendőrség személyi állományát szigorú elvek és szabályzatok alapján válogatták. Egy magyar királyi csendőrnek tehát a következőknek kellett megfelelnie a hivatalos szervezeti és szolgálati utasítás alapján. Honos legyen, fedhetetlen erkölcsi magaviselet és megfelelő szellemi képességek mellett tisztességes és ildomos magatartással bírjon, 20 évnél ifjabb és 40 évnél idősebb ne legyen, nőtlen vagy gyermek nélküli özvegy legyen, tökéletes hadiszolgálati képességek mellett 163 cm-nyi testmagassággal bírjon, a szolgálati magyar nyelven kívül még azon vidék nyelveinek egyikét is ismerje, melynek területén mint csendőr működni hivatva leend, és olvasni, írni és számolni tudjon. A jelentkezőket 6 hetes kiképzésre küldték, ha minden kritériumnak megfeleltek, és fél éves próbaszolgálaton vehettek részt. Ha mindezeket sikeresen teljesítették, akkor véglegesítették az állományba való felvételt. Több évnyi szolgálat után mehetett a csendőr altiszti iskolára, ami évente 6 hónapos képzést takart. Tantárgyai főleg alapműveltségi készségek, különösen a matematika és a magyar nyelv gyakorlati alkalmazására építkezett, szabályzatok, parancsok, törvények, rendeletek betartására, őrsiroda vezetésére és a csendőri szolgálati fegyver használatára. Csendőrtiszt viszont csak az lehetett, akinek gimnáziumi érettségie vagy katonai reáliskolai végzettsége volt. Őket a Ludovikai Akadémián képezték sikeres felvételt követően. Akadémiai hallgatókként a hadapródőrmester rendfokozattal rendelkezhettek. Ha valaki a császári és királyi haderőtől vagy a honvédségtől akart átszerelni a csendőrség tiszti állományába, féléves felkészítő és eredményes vizsga után tehette azt meg, majd próbaszolgálat után tehette le a csendőrtiszti vizsgát. Egyenruhájuk merőben eltért a honvédekétől és a császári és királyi haderő katonáiétól. 1876-ig az erdélyi és horvát zsandárok a birodalmi zsandár egyenruhát viselték, azonban magyar királyi honvédségi zsinórzattal, gombbal és sapkarózsával különböztették meg őket. A magyar csendőrök később saját zubbonyt kaptak, ami jellegzetes zöld színben pompázott és merőben eltért a honvédek ruházatától. Nagyon hasonlított az osztrák csendőrök öltözetére, egyedül a sapkarózsa különböztette meg a magyart német ajkú kollégájától. A gyalogos csendőrök járőrtáskát, jegyzetfüzetet, kézibilincset, kardot és puskát tartottak maguknál, míg a lovasok külön nyerget és lószerszámot is kaptak. 1876-tól a zsandárok Fruchfir típusú ismétlőkarabét használtak, amit a magyar királyi csendőröknél is rendszeresítettek. 1887-től Kropacsek karabét használtak, 1906-tól pedig a Mannlicher 1895 típusú karabét használták, aminek jellegzetes tartozéka a fegyverhez használt bajonett volt. A tisztek forgópisztolyokat is használtak, amiket 1912-től Frommer Rudolf pisztolyai váltottak le. 1913-tól a csendőrök már a katonai célra használt, füst nélküli hadilőszereket vették igénybe. Mivel a magyar királyi csendőrség megbecsültsége nagyobb volt a városi rendőrökénél, ezért anyagi ellátottságuk és támogatottságuk is sokkal jelentősebb volt. Számos vagyonos magánszemély és alapítvány támogatta működésüket. A csendőröknek utasítást kizárólag a helyi államigazgatási szervek vezetői, a szolgabírók, alispánok, főispánok adhattak, illetve a bíróságok és az ügyészségek. A megfelelő anyagi és szolgálati feltételek lehetővé tették, hogy a magyar királyi csendőrség az első világháború előtti évtizedekben teljesen felszámolta a Magyar Királyság területén a betyárok tevékenységét. Emiatt megbecsültségük jelentős mértékben arányosan nőtt a városi közbiztonság növekedésével. Azonban nem volt ritka, hogy a magyar állam a csendőröket belpolitikai viszályokhoz is felhasználta. A magyar munkásmozgalmi törekvések, sztrájkok, tüntetések során nem egyszer fordult elő, hogy a csendőrök véres úton számolták fel az utcákon vonuló, zavart keltő tömeget. 1914-ig a csendőrök 105 ilyen esetben avatkoztak be,
amiknek mindkét oldalról voltak halottjaik. 1914-től a 12 000 fős testület tagjait az első világháború frontjaira vezényelték ki, a helyükre tapasztalatlan újoncokat és harcra alkalmatlan veteránokat helyeztek ki alacsonyabb létszámban. A növekvő bűnözési ráta mellett ez az új állomány nehezen tudott megbirkózni a dezertált katonák előállításával is. A közbiztonság jelentős mértékben romlott, és az elsődleges rendfenntartói erő civil érdekké vált. A magyar állam nem szándékozta 1918-ig megújítani a csendőrséget, helyette a népőrség, a polgárőrség, a nemzetőrség és még több hasonló civil szerveződésben működő társulat igyekezte környezetét biztonságban tudni, mert úgy érezték, hogy a csendőrök ezt a feladatot már nem tudják ellátni. 1919. március 26-án a csendőrség állományának jelentős részét nyugdíjazták, a még szolgálati tevékenységre alkalmasabbakat áthelyezték a létrejött tanácsköztársaság saját fegyveres testületébe, a Vörös Őrségbe. 1919. augusztus 3-án Peil Gyula miniszterelnök kormánya feloszlatta a Vörös Őrséget, újra működésbe hozta a városi nyugalmat megőrző rendőrséget, majd augusztus 9-én már a Friedrich kormány szervezte újjá a magyar királyi csendőrséget. Az elindulás nehézségét az adta, hogy a román megszállás alatt rengeteg csendőrfelszerelést, fegyvert vittek ki az országból, több csendőrt hadifogolyként is elvittek, ezért külföldi segítséggel az Antant vállalta a magyar közbiztonság helyreállítását Harry Hill Bentholz tábornok kirendelésével. 1920-tól a csendőrség kizárólag a belügyminisztérium alá tartozott, feladatkörét karhatalmi szolgáltatásokkal bővítették, és az üldözendő bűnesetek közé felvették a politikai bűncselekmény fogalmát, így a rendőrök mellett gyakrabban vetették be őket ellenzéki politikai mozgalmak, tömegrendezvények, sztrájkok, tüntetések, illegális szervezkedések, szélsőséges puccsok felszámolása ellen. A trianoni békediktátum után újra szervezték a csendőri kerületeket, így működött a budapesti, a székesfehérvári, a szombathelyi, a pécsi, a szegedi, a debreceni és a miskolci kerület. Ez a lista később bővült az első és a második bécsi döntés hatására visszacsatolt területekkel, amiken újabb kerületeket hoztak létre. Horthy Miklós kormányzó felügyelete alatt a csendőrség katonai jellege jelentősen erősödött, a létszámát 1919. decemberére 75 000 fősre duzzasztották, és ez a szám folyamatosan emelkedett az évek során. Azonban 1928-ban az állomány többségét átszervezték a Magyar Királyi Honvédségbe, így a teljes csendőrállomány alig érte el a 9000 főt. Hatékonyságát az is rontotta, hogy az első világháborút követően megbecsültsége folyamatosan csökkent, hiszen nem volt az állományban tapasztalt közbiztonságért felelős zsandár, aki a gyakorlati tudását tovább tudta volna adni. Csak 1928-tól volt a csendőrségnek saját civil nyomozói részlege, amivel a rendőrök már régebb óta lépéselőnyben voltak. Továbbá megszervezték a csendőrtartalékot is, ami a hivatásos állományt igyekezte tehermentesíteni a hétköznapi, formális, illetve adminisztrációs tevékenységek alkalmával. Gömbös Gyula miniszterelnöksége alatt már erős politikai légkör lett úrrá a csendőrökön, ugyanis többségük nyíltan politizálni kezdett, amit a csendőri szabályzat szigorúan tiltott. A választások során gyakran vetették be őket az ellenzéki testületek feloszlatására, vagy gyűléseik felszámolására. 1935-ben Endrődön ez vezetett egy 8 halálos áldozattal járó sortűzhöz. A csendőrség tevékenységének véresebb fejezeteivel azért volt elnéző a Horthy rendszer, mivel az egész országban statárium volt érvényben, ami miatt a csendőrök munkáját kevésbé ellenőrizték. Gyakran alkalmazták a rögtönítélő bíráskodás gyakorlatát. Az általános csendőrség felelt a közbiztonságért, a tábori csendőrség 1938-tól a Magyar Királyi Honvédségen belül vizsgálta a bűneseteket, míg a határcsendőrség a határrendőrség munkáját erősítette. 1941-ben a csendőrség 18 000 a Magyar Királyság területére menekült rendezetlen állampolgárságú, vagyis külföldről menekült zsidót deportáltak és adtak át Kamenesk-Podolszkijban a németeknek, akik közülük 15 000-et meggyilkoltak. 1942-ben felállt az Államvédelmi Központ, ami rendezte a csendőrség és a rendőrség illetékességének kérdését. A második világháború alatt a Magyar Királyi Csendőrség már katonai feladatokat is ellátott, mellette a zsidók, cigányok és más politikai elítéltek gettósítását, deportálását ellenőrizték, biztosították. Az utolsó jelentősebb katonai bevetésre az orosz fronton került sor, ahol az oroszok áttörését kellett volna megakadályozniuk a saját szolgálati fegyvereikkel, külön felkészítés és felszerelés nélkül. Jelenlegi ismereteink szerint 11 000 csendőr halt meg vagy tűnt el a harcokban.
1944-ben a Magyar Királyi Csendőrség félmillió zsidó származású magyar állampolgár összegyűjtésében és deportálásában teljes szerepet játszott. A német hatóságoknak való átadás lebonyolításakor nem egy eset történt, amikor a csendőrök zsidókat öltek, vagy értékeiket, vagyonaikat eltulajdonították. A testület tehát közvetlenül is részt vett a holokausztban, ugyanakkor ez a tett nem húzható rá kollektíven az egész állományra. A deportáláskor a csendőrség ugyanakkor nem kezelte elítéltekként a zsidókat. Egy csendőr mindig a kísért személyeket elővezette, vagyis ő haladt elől, míg a zsidók követték őt utasítás szerint. Szökési kísérlet esetén a csendőr nem bilincselhetett és nem is lőhetett le senkit se. A csendőrség németekkel való együttműködését és a deportálások lebonyolítását Baki László belügyi államtitkár és Endre László Pest vármegye alispánja szervezte meg utasítások formájában. Nagyon ritka esetnek számított, amikor egy csendőr megtagadta a parancsot, vagy szolgálati szabályzatot szegve esélyt adott a zsidóknak a menekülésre. A Magyar Királyi Csendőrség ugyanis a teljes fennállása során minden feladatot maradéktalanul végrehajtott. A II. Világháború után az ideiglenes nemzeti kormány 1945-ben feloszlatta és megszüntette a Magyar Királyi Csendőrséget. Valamennyi eszközét és feladatát a Magyar Államrendőrség vette át. A csendőrállomány jelentős része a szovjetek elől a németekkel Ausztriába menekült, majd a nyugati szövetségesekkel találkozva a brit és amerikai ellenőrzött területen, megszállási zónákban magyar csendőri alakulatok is segítették a rendfenntartást. Az ideiglenes nemzeti kormány a Magyar Királyi Csendőrséget népellenes testületnek nevezte, és valamennyi volt csendőr nyugdíját megvonták a kollektív bűnösség elvét követve, a zsidók deportálása és a holokauszt kiszolgálása miatt. Politikai okokból a magyar kommunisták emellett szándékosan elmélyítették, sötétítették a csendőrökről kialakult képet, az ideiglenes nemzeti kormánynak kapacitása pedig nem volt arra, hogy a tényleges bűnösöket egy háború utáni helyreállítási időszakban felkutassák. A népbírósági perek során a csendőrséget testületileg bűnös szervezetként határozták meg, vagyis már csendőrnek lenni is önmagában bűncselekménynek számított. Felmenteni a vádak alól egy csendőrt csak úgy lehetett, ha igazolta, hogy részt vett a németellenes ellenállási mozgalomban, az 1945 előtti kormányok törvényeit, utasításait, intézkedéseit nem ismerte el, szembeszállt velük, vagyis szolgálati mulasztást követett el, illetve föld alatti mozgalomban nyújtott segítséget. Mivel ezek a kivételek szinte a lehetetlennel voltak egyenlők, az igazolással nagyon kevés csendőr tudott élni. Konkrétan olyan embereket tudtak felmenteni, akik a szigorú csendőri előírásoknak nem feleltek meg. Olyan embert pedig nem igazán tartottak meg állományban. 1991-ben ismerte el az Alkotmánybíróság, hogy a csendőrség Magyarországon nem olyan szervezetként alakult meg, ami bűnös célokat akart volna megvalósítani. Tehát csendőrnek lenni Magyarországon önmagában még nem jelenthetett volna bűncselekményt. Napjainkban az egykori csendőrség különleges jogköreivel Magyarországon a készenléti rendőrség rendelkezik.